No, most mondom az Esperanto. Aki, Nóra, Móra, nem cigány, aki Nóra, Móra. És ez az Esperanto szó. És azt mondom, I hiszem, vagy Gonte, igen. És én így voltam. Így most angol perso, igen, az perso, és azt mondta szó, hátemóra, ott voltam a háttérbe. Igen, goodbye, álljunk meg. Ez fent szó nagyon nehéz.